Na, tehát Detről Sunor vagyok. Nagyon, azon szerencsések egyike, akik dolgozhattak nagyon-nagyon sok évet, 15 évet a James Webb űrteleszkópon. Én Németországban élek, Heidelbergben, és a Max Planck intézetben dolgoztam, és mindenféle názás, ezás, stb. Kollégákkal együtt. Ez egy nagyszerű élmény, ebből valami, tehát pár képet szeretnék ebből megosztani. Mivel tudom, szólnom kell a következő diánál, vagy pedig van egy távirányító? Nagyszerű, köszönöm szépen. Másik nagy szeretet, én 2008-ban kezdtem el dolgozni, tehát visszamegyek James Webb űrteleszkópon, ott már a dizájnnak nagyja megvolt, tehát az a igazán érdekes ötletelési szakasz az már lezárult, de onnantól kezdve még nagyon-nagyon sok munka volt. Viszont az ötletelés szakaszhoz késve érkeztem a James Webbhez, viszont a Nancy Grace Romano a következő nagy-nagy űrmissziója a NASA-nak, ott viszont rögtön az elején benne lehettem. Nagyon gyorsan egy sztori, ez valójában egy Hubble másolat. És 2014-ben fölhívta az amerikai megfigyelési hivatal a NASA-t az, hogy hát van kettő darab Hubble-ünk, itt porosodik, kell-e? És azokat a detektorokat, elektronikákat gyorsan kiszedték belőle, amivel valójában rossz irányba néztek volna, mert hogy a Földet nézték. Onnan tudjuk egyébként, hogy a prototípus volt a Hubble, hogy az, amit elrontottak. Viszont a Nancy Grace az már tökéletesen sikerült, tehát ugyanaz a 2,4 méteres teleszkóp. Itt van egy összehasonlítás, a látómező, az, hogy az ott középen az a kis picike, az ott a Hubble mennyit lát, és az, hogy a román űrteleszkóp mennyit fog látni. Róla most többet szerintem nem meséljek. Itt van a Hubble-nek és a Webb-nek az összehasonlítása, gyönyörű szépen lehet látni, ahogy belelát ezekbe a csillagkeretkezési zónákba, így a gázon keresztül. Ugyebár ott van, tehát ezen az oldalon van a Hubble, a másik oldalon az infravörösben figyelő Webb. És itt van egy híres fotó, a Hubble Ultra Deep Field, az, hogy mi az, amit lát a Webb, és mi az, amit látott annak idején a Hubble. Itt is hirtelen megjelent egy csomó olyan galaxis, ami eddig nem látható. De beszéljünk arról, amiről kevesebbet lehet így a médiában hallani, azt, hogy milyen is ez belülről nézve. Tehát milyen, amikor, de mit csinál egy űrkutató? A James Webb-en 4 darab tudományos műszer van, én a MIRI-n dolgoztam, az az egyetlen, ami középinfravörösben működik, és ezt a kérdést ezt milliószor megkaptam már, hogy mi a fenét csinál. Hát legelőször is nagyon-nagyon-nagyon sokat tesztel. Tehát a Földön mindenféle űri körülményeket próbálunk ugyebár szimulálni. Ez viszont egyszerre nem megy. Tehát egyszerre az űrnek csak egy bizonyos valamilyen, vagy pár bizonyos tulajdonságát tudjuk szimulálni. Éppen ezért csalókák a tesztek, mert amikor egyszerre két dolog jön össze, akkor lehetséges, hogy nem úgy viselkedik valamilyen műszer. De több modellt is, tehát nem csak azokat a hardvereket teszteljük, amik később fölmennek, és az a flight modellnek hívjuk, hanem még előtte van engineering, verification, kvalifikációs modell. A kvalifikációs modellt azt háromszoros élettartam teszten mennek keresztül, ami mondjuk egy mechanikánál akár hónapokig folyamatosan forgatjuk. És de EMC, elektromagnetikus compatibility tesztek mennek, nagyon sok, én főleg az elektronikai tesztekért voltam felelős, én a MIRI-nek voltam Európában az elektronikai vezetője, és mi az, amit én csinálok ilyenkor, nekem kell és az én csapatomnak kell összeírni, milyen tesztek azok, amikkel mindenképpen végig kell menni. Erre gyorsan megint csak egy sztori, az, hogy egy nagyon egyszerű mérést raktam bele, az, hogy ohmmérője, multiméterre nagyon sok embernek van, tegye fel a kezé, akinek van multiméterre, jó, ohmmérés az egyik legegyszerűbb dolog. Akkor kevésbé egyszerű, hogyha egy olyan műszer van rajta, mint a MIRI, és gyakorlatilag a mérőjel két hét volt bebizonyítani, hogy a mérőjellel én semmit nem teszek tönkre, és ez nem olyan egyszerű. És utána nem csak egy darab ohmmérést kell csinálni, hanem több százezret, és minél gyorsabban.
És egy ilyen egyszerű mérés alapján sikerült olyan 10 és 30 millió dollárt megtakarítanom. És akkor így megkérdeztem, ugyanis észrevettem azt, hogy elméleti számítások alapján, amit megint csak több hetet számoltam, az, hogy oké, mennyit kéne ott mérjek, az, hogy ez a jel, ez az omikus ellenállás, az ott nem lehet. És akkor fölhívtam a főmérnököt, hogy te figyelj, Dave, lehetséges, és csak a üzenetrögzítőn kaptam el, mert késő este volt, amikor erre így rájöttem, hogy na jó, nem, ez nem mérési hiba. De Dave, lehetséges az, hogy van részkábelünk? Most a részkábel az ilyen frankó elektromos vezető, csak a elektromos vezetés és a hővezetés az ugyanaz, és hogyha több, hogyha pár tíz milliwatt hűtési energiád van, az, hogy egy ilyen műszert lehűtsél 7 Kelvin fokra, tehát nagyon-nagyon-nagyon hidegre, akkor nem a kábeleken akarsz bevinni egy csomó hőt. És akkor így rögtön másnap már jött az e-mail az, hogy nem, megtaláltuk. Nem mondom el, hogy melyik ügynökség rakta bele véletlenül, de hogyha ez benne maradt volna, 3 nap alatt csinálták meg a pótkábelt, egy svájci cég, nem megyek bele a sztoriba, annyi nők nincs. Ja, egyébként most egy olyan eludást tartok, amit én már pár szó podcastban elmondtam 2 óra alatt, most ez 20 perc. Kicsit sietek. Na, szóval megtalálták, és akkor mondták, hogy ezzel olyan, hogy egyúszkve 2 hónap munkát az egész csoportnak megtakarítottam. Kiszámoltam, hogy ez körülbelül egy ilyen 10 és 30 millió dollár közötti összeg, és megkérdeztem, hogy én csak 1%-ot kérek. És akkor mondták, hogy hát köszönjük, nem. De majdnem tényleg a vállukon hordoztak. Egy hasonló megtörtént egyébként, amikor már fönt volt a web, azt majd talán, hogyha van idő, akkor később elmesélem. Tehát nagyon-nagyon sok teszt különböző összeépítési állapotokban, tehát 11-ben még Angliában teszteltük, ott csak a Mirit látjátok. A 14-ben a Goddard Space Center, NASA Goddardban, ott már a 4 műszer volt teszterve. Erre is millió sztorim van, de hát most ugye nincsen idő, majd talán a kávészünetben, következőben, vagy így utána. Nem, én vagyok az utolsó előadó, akkor lehet 2 órás, nem? Jó. És utána, amikor viszont már rá volt rakva a főtükör és a segédtükör is, na ez az a teszt, ami kimaradt a Hubble-nél, mert siettek. Itt valamiért nem hagyták ki. Aki nevet, az tudja, hogy mi volt a Hubble-ről a sztori. Tehát akartak egy olyan optikai end-to-end tesztet, amikor minden lényeges optikai alkatrész rajta van, úgyhogy berakták szépen ugyanabba a világ legnagyobb űrszimulátorába, vákumkamrájába, amin egyébként a holdra szállást is szimulálták, meg itt volt bent még a magyar vonatkozású, egyébként magyar vonatkozású holdautó is, ide fért be. Hál' Istennek ezt megtartották, úgyhogy ebben tudtuk így. Így is ez elég nehéz volt, mert nem volt elég magas a vákumkamera, de ott lehet látni a képeken az, hogy mekkora egy ember a webhez képest, ilyen hatalmas. Majd lesz egy másik kép, ahol ezt jobban lehet látni. Én ezért az egyikért, tehát itt a bal oldalért voltam főleg felelős, ez a jobb oldali az, ami kiolvassa a 3 detektort, azt a NASA GPL csinálta. Én az összes többi vonatkozásáért voltam felelős, ez meg az az elektronika, ami minden más. Tehát ez mozgatja a mánikákat, ez olvassa ki a hőmérsékleti szenzorokat, és még sorolhatnám. És ami még nekem hobbim volt, az elment egy kolléganőm szülni, és mondta, hogy picit átvennéd a mechanikai teszteket. Na, a program végén már engem úgy hívtak, hogy én voltam a Mr. Mechanic, mert hogy utána viszont 12 évig ez a hobby egy kicsit elkomolyodott. Gyakorlatilag én voltam az egyetlen a Földön, aki... megint csak egy olyan sztori, amit nem mesélek el, mert nincsen rá idő, de megkaptam a James Webb-nek az első komoly meghibásodását. Amikor reggel 5-kor hirtelen egy csomó amerikai telefonról hívják az embert, és akkor egy kicsit reszkető kézzel nyitja fel a laptopot, és én voltam az egyetlen ember, aki tudta, hogy mi történt.
és tudott rá javasolni. Ez egy hosszabb sztori. De ez egy nagy, tehát én valójában ez sokkal közelebb volt ahhoz az énemhez, aki így a laborban szeret lenni, és méricskélni, és kitalálni azt, hogy mit csináljon. És ezért nagyon-nagyon megszerettem a mechanikákkal, kriogenikus mechanikákkal foglalkozni. Itt van egy másik mechanikája a Mirinek, ez a szűrőváltó, ezen az oldalon ez a szűrőváltója, ezzel lehet kiválasztani azt, hogy éppen milyen színben készüljön az adott kép. És hát azért csak belerakom a Nancy Grace Román űrteleszkópnak is a mechanikáját. Tehát itt volt az, amikor rögtön még a legelejétől kezdve tudtam dolgozni, és konkrétan az én ötleteimből is egy pár benne van ebben a mechanikában. Itt azért olyan kihívások vannak, hogy ez 50 nanométer pontossággal XY irányba kell pozícionálni, úgyhogy 2 mm per másodperc sebességgel is lehessen mozgatni. De 50 nanométer pontossággal is beállítani, ami hihetetlen. És ezek még a könnyen elérhető követelményei ennek a mechanikának. Na és akkor egyszer csak a sok-sok földi teszt után eljött ez a gyönyörű szép karácsony. Megkérdezték tőlem azt, hogy és mi van, hogyha és mit csinálsz, hogyha fölrobban? Hát mondom, akkor lesz egy nyugodt évem. Mert hogy a beüzemelés az azért életem és nagyon sokunknak életünknek a legizgalmasabb, de legnehezebb szakasza is volt. Inkább fordítva mondanám, tehát a legnehezebb, viszont ennek ellenére a legizgalmasabb szakasza. Tehát amikor egy ilyen műszer legelőször van bekapcsolva, és mi kapcsoljuk be, mi virtuálisan, mi nyomkodjuk meg azokat a kapcsolókat, hogy akkor ez most bekapcs, és akkor hogy fog működni. Itt volt egy olyan pont, szerintem kihagyom a videót, hoztam két videót is, valójában ez a két kép helyettesíti. Ez volt ez a szeporáció pillanata, amikor az Ariane 5-ös rakétát elhagyta a James Webb, és akkor a NASA-nak a kommentátora egyszer csak mondta, hogy és most látjuk először, most látjuk utoljára a James Webb-et a saját szemünkkel is. És megmondom őszintén, nagyon-nagyon elérzékenyültem, és akkor mondtam is a csoportnak azt, hogy hát gyerekek, én majdnem elsírtam magam. És akkor megkérdezte a kollégám, vagy mondta a kolléganőm, hogy mi a baj veled, őrs? Itt mindenki sírt. Mi azt, hogy majdnem. És tehát milyen érzés? Hát ez egy nagyon nagy kaland. Ez most Baltimore. Itt tehát amikor egy olyan csoportban dolgozik az ember, ahol konkrétan Nobel-díjasokkal tud együtt dolgozni, tehát ott John C. Matter van, aki a James Webb-nek az egyik apja, és ilyenekkel dolgozik az ember, az egy nagyon-nagyon fantasztikus élmény. És amikor minden egyes csoporttagod, az hasonló kvalitás, és valamiben valami hihetetlen okos, de másban is. Ez csak egy ilyen kép az, hogy milyen is irányítani a James Webb-et, az így néz ki. Most már ki lehet rakni mindenféle ilyen blur nélkül ezeket a képeket, tehát így néz ki egy kezelőpult, ez a Mirinek az egyik kezelőpultja. Minden egyes műszernek van három, és akkor mindig ketten ültök rajta, és akkor ott kell figyelni mindenféle számokat, és hogyha a ti műszeretek jön, hogyha nem a ti műszeretek megy, akkor a elalvással kell küzdeni, amikor meg a ti műszeretek fut éppen, akkor meg pont az ellenkezője, akkor meg kapkod a fejedet, és próbálsz nagyon okos lenni. De a legfontosabb az, hogy tudod, hogy milyen esetben kit kell fölhívni. Mert hogy ez csapatmunka, és mindenkinek, ugyebár, tehát te is értesz mindenhez, de mindig van vagy olyan ember, kivéve, ha mondjuk nálam nem a mechanika vagy az elektronika, akkor mindig van egy olyan ember, akit föl lehet hívni, hajnali 3-kor is volt ilyen. És akkor megérkezik az első kép, amikor legelőször látjátok működni a műszereteket, és akkor szimulációkon még így nézett ki a dolog, majd amikor megjönnek az első képek, akkor ugyanez a kép egy kicsit kivilágosítva, hogy hirtelen, amire nem számít, azt is nincs ebben a szimulációban, hogy több száz hihetetlenül távoli galaxis van, csak úgy mellékesen egy unalmas fotón, és a James Webb-nek minden egyes képe ilyen. Ezt mindig elmondom azt, hogy a James Webb az mindig sokkal, tehát mai napig sokkal több kérdést tett föl, mint amit eddig megválaszolt. És az, hogy mennyire az új szeme
az emberiségnek, az ez mutatja. Ez a Wise, a Spitzer és a James Webb-nek az összehasonlító képe ugyanarról a mezőről. No comment. Na most még a Spitzer meg a James Webb között még van egy olyan különbség is, hogy a Spitzer az egy 85 cm-es, tehát körülbelül ekkora fénygyűjtő területe van, még 6,5 méteres a James Webb, ez közel 60-szor akkora a fénygyűjtő ereje. Az azt jelenti, hogy amíg a Spitzer percek alatt csinálta meg ezeket a fotókat, addig a Webb másodpercek alatt. És ez az, ami még külön durva, a felbontás mellett. És akkor megjöttek természetesen az első beüzemelés alatt, az első, akkor még titkos fotók, mint például a híres macska fejköd, a kollégámnak a macskája. És tényleg hihetetlenebb képek özömlenek azóta is a James Webb-ből. Konkrétan, tehát az egy teljes napos előadás, az kevés lenne bemutatni ezeket. Azért belecsempésztem egy pár saját képet is, de most nincsen idő mesélni. Ezeket csak így végig kettingetom, az, hogy, és ezek még csak az első hónapok voltak, és az, hogy legelőször volt lehetőség arra az, hogy a exobolygókon, tehát más csillagok körül lévő bolygókon ott az atmoszférát meg lehessen mérni, eddig ez csak a Hubble-lel is csak egy álom volt. És ugyebár mi a CERN grája itt a csillagászatnak az, hogy olyan gázokat találni, amik életmarker gázok, és hát elég közel, egyre közelebb vagyunk ezekhez. Mindig elmondtam azt, hogy nagyon-nagyon szerencsés vagyok az, hogy egy hihetetlen jó csapatban dolgozhattam, és mindig elmondtam azt, hogy tényleg ez egy fantasztikus élmény, egy ennyire... Én mindig azt mondom, hogy a legjobb csapatban dolgoztam minden egyes interjúnál. Most már ez a véleményem hivatalossá vált. Ugyanis ennek az évnek az elején két nagyon-nagyon nagy díjat nyerhettünk meg. A beüzemelési csapat és a Mirinek a csapata az megnyerte a NASA-nak az egyik csoport díját, és a Királyi Csillagászati Társaságnak a csoport díját. Most már tudom, hogy tényleg egy ilyen ennyire világklasszis csapatban dolgozhattam, amilyen szerencsés kell. Ez a beüzemelés alatt készült, ez a Miri csapat, és ott vagyok majdnem teljesen középen. Mindenki lehet látni azt, hogy mennyire kialvatlan, de csináljuk. Mert hogy itt volt egy nagyszerű pillanat, amikor sikerült összeállítani, sikerült egy tükörré állítani a 18 darab szegmensét a James Webb-nek. Visszamegyek ide erre a képre. És akkor a STS-jának az igazgatója az adott egy olyan, miközben egy 100 hány éves, tehát konkrétan James Webb születésének a időpontjában készült itallal mondtunk, vagy hallgattuk a tosztokat, akkor mondott egy nagyszerű mondatot, az, hogy ti azt hittétek, a STS-nek az igazgatója, ti azt hittétek, hogy minden nap bejöttök dolgozni, és csak csináljátok a dolgotokat, valójában egy olyan különleges VIP csoportnak voltatok a tagjai, akik elsősorban nézhettek végig olyan dolgokat, amiket később tudománytörténeti oldalakon fognak megírni. És akkor rájön az ember, tehát amikor így jönnek minden nap, jönnek a nagyobbnál nagyobb eredmények, akkor rájön az ember, hogy valójában tényleg így van. És a megszokott munka, az egy hihetetlen nagy szerencse az, hogy egy ilyen csoportban dolgozhatott valaki, és egy ilyen programon, vagy legalábbis két ilyen programon, vagy még többen. És ez tényleg nagyon nagy megtiszteltetés, viszont amit el szeretnénk mondani az utolsó percekben, és nagyon fontos hazajönnöm, és azt mondanom, hogy főleg most rátok kell nézni, hány évesek vagytok? 11? 11, jó, oké. Okay. Akkor még nem késő elkezdeni úgy kutatni. Most meséljek nektek valamit, most itt nagy fületeket és nagy szemeket akarok látni. Tehát nekem felelősségem is hazajönni és elmondani azt, hogy ezt tehát mi is hárman dolgoztunk, három magyar dolgozott a Mirin,
És viszont ami egy kicsit szomorú az, hogy mind a hárman külföldi színekben. És muszáj elmondanom azt, hogy ez Magyarországról is lehetséges ennyire komoly programokon dolgozni, és megint csak rátok nézek, mert ez most nektek szól, nem itt a öreg embereknek. Tehát igenis ez lehetséges, és amikor így elkezdtem gondolkozni, hogy jó, akkor hazajövök, akkor hol tudnék, többen megkérdeztek, hogy jó, akkor valami nagyobb bűrprogramon kell, hogy dolgozzak. Én úgy érzem, hogy nem ott lenne a legnagyobb impaktja a munkámnak, nem ott tudnék a legtöbbet segíteni. Hogyha valahol el kell kezdeni, és valahol nagyon nagy hatást akarsz elérni, azt mindig a gyerekeknél kell kezdeni. Úgyhogy éppen ezért én múlt éve megismerkedtem a Kenset versenyen, az Európai Ügynökségnek a diák versenye. 14-től 18 éves korig, tehát még, de nem baj, hogyha most tudjátok elkezdeni, csak ez a verseny, majd lesznek olyan programok is, ami 10-től 14-ig van. Most egy olyanról mesélek, amire még akkor egy pár évet kell várnotok. Tehát egy nagyszerű verseny, ugye, és egyre nehezebb megnyerni a fiatalságot, tehát egyre magasabb a léc, amit meg kell ugrani, az, hogy a figyelmét megkapjuk a gyereknek. Mindig elmondom, hogy gyereket tanítani nem lehet, viszont kíváncsivá tenni igen. És minél hamarabb kíváncsivá válnak a gyerekek, annál hamarabb motiváltá, és annál több idejük lesz, tehát motiváció az viszont tudás szül, annál több idejük lesz az egyetemig összeszedni azokat a fontos, alapvető tudást, ami igazán egy nagyívű karrierhez vezet. A Kenset verseny az tökéletes ilyen, és azon gondolkoztam azt, hogy mit lehetne csinálni, ami Magyarországon segíteni ezt, és ami ötlet volt, az, hogy egy laborhálózatot létrehozni, és amiben egyetemek, és főleg egyetemek és cégek vannak, középiskolák mellett. Tehát ez a Kenset verseny, ez 4-6 fős, 14-től 18 éves korú gyerekeknek szól, és ez a Kenset Lab, amit elkezdtünk csinálni ez év januárjától, és egyébként ez az egyetem is része ennek tehát itt is lesz labor, gyerek, tehát ilyen űrtechnikai labor. És a lényeg az, hogy minden egyes csapat közelében legyen egy olyan hely, ahol tudnak nekik segíteni, ahol van egy 3D nyomtató, van egy forrasztópálka, de leginkább olyan emberek, vagy olyan egyetemi hallgatók is, akik tudnak segíteni, és tudják, hogy ezek hogy működnek. Ez már jelen pillanatban így néznek ki, tehát ezek a helyszínek vannak, de lehetséges, hogy ennél most jóval több lesz, de ezt most még nem lövöm le. Amit viszont el akartam mondani, az, hogy ez még egy rövid sztori, ezt a NASA-nak a igazgató helyettese rakta föl ezt a matricát a James Webb-re, és méghozzá az van rajta, hogy a James Webb-et annak a 10 000 kutatónak és mérnöknek dedikálják, akik évtizedeket adtak az életükből. Én azt szeretném, hogyha még többen lennének ilyenek, és ezért kezdtük el ezt a laborhálózatot. Hogyha úgy gondolja valaki azt, hogy szívesen segítene űrkutatni kisgyerekeknek, a űrkutatás az csak egy nagyszerű... Eszköz, ugyanis az, ami fölkelti a figyelmüket, és hál' Istennek elég interdisziplinális ahhoz, hogy utána a STEM-fieldek bármelyike fele menjen egy kisgyerek. Hogyha úgy gondolja valaki azt, hogy tud ebben segíteni nekünk, akármivel, akkor azt keressen meg. Köszönöm szépen!